Hát én 2003-ban jöttem, amikor egy srácok megvertek a lakótelepünkön, és azért a Wing Chun-t választottam, mert a Halálos Fegyver 4 című filmben Jet Li megverte Mel Gibsont, és annyira tetszett ez nekem, annyira újszerű volt és cool volt és elegáns, hogy azt mondtam, hogy ezt akarom tanulni. A Wing Chun az nekem elsősorban állóképességet és összeszedettséget adott. Az állóképesség az nyilván fizikai és lelki, az, hogy hogyan tudok fókuszálni, tehát ez sokat segít a munkámban, és egyébként az egész életemet összerakta, úgy érzem. Tehát, hogy az, hogy itt vagyok egy a helyemen, az életemben azt mondjuk nagyban a Wing Chunnak köszönhetem. Ősidők óta ide járok, és nagyon hosszú barátságaim vannak ebben a klubban. Tényleg együtt vertük egymást, nagyon sok munka, vicces történet előfordult, és most egy ilyen kiadás után megint azért járok, hogy megint megtaláljam a fókuszomat, mert egyébként szerintem neked főjelölje a Wing Chunnak, hogy egy ilyen összezettséget, középpontot, fókuszt ad. Nekem a jövőbeli ambícióim, hogy még ami így hátra van az aktív időszakomból, abban egy ilyen kvázi villámkarriert szeretnék befutni, és tanítani szeretnék, elsősorban a saját gyerekeimet szeretném tanítani. És előtte szeretném magam felszedni erre, hogy legyen mit tanítanom nekik. Szerintem érdemes lejönni azért, tehát túl azon, hogy megismerkedsz egy harcművészettel, ami működőképes. Amikor elkezdtem egyébként, akkor így ez volt a trend igazából. Most egyébként a filipino harcművészetek jelentik a trendet, úgy érzem. De szerintem egyébként ugyanúgy értékes és hasznos. Azt gondolom egyébként, hogy ezt sokat gyakorolja valaki, akkor megtalálja egyébként a középpontot, a fókuszt az életében. Tehát ugye a életedben is szerintem egyébként nagyon hasznos kiadással van.